Mindenki megkeresheti a szemben, annyit integetett. Mostantól ügyesen legyen. Aku cuma dua.
Ki lesznek? Nevettek. Jósági piacon, almát árul egy asszony, jaj, de áron egy asszony, hatott egy garason. Akkor miben sem? Oda van egy garason. Ki lesz a elején? Jósági piacon, almát árul egy asszony, jaj, de áron egy asszony, hatott egy garason. Ki lesznek újra egy garat? Ki lesznek Szingódiának? Jósági piacon, almát árul egy asszony, jaj, de áron egy asszony, hatott egy garason.
részben vacakolt, felfújtad a tolladat, áldott pamus gombolya. Mi kell neked? Fatető, de a magának kismalac és a farkas. Egyszer volt 3 kismalac, akiket a mamájuk elküldött, hogy építsenek maguknak külön házikot. Kismalac, dög, trombitája, Több, trombitája, bíbormája, szöget újja, egyszer csak elmegy egy ember, aki szalmát cipel. Az első kismalac megszólította. Szalmán bácsi, ad nekem szalmádat, hát építkezz el a házat. Szalmán bácsi segített is fölépíteni a malackának a házat. Ennek a háznak belül is volt ajtaja, és hátul is. Kismalac bezújt a házba. Most már csak 2 kismalac ment tovább. Egyszer csak szembe jött velük egy ember, aki deszkát cipelt. Bácsi segített is fölépíteni neki a házat. Most már csak egy malacka ment tovább az úton, szembe jött vele egy ember, aki téglát cipelt.
Téglát-párti, add nekem a téglákat, hadd építhetsz belőle házat. Téglás bácsi segített is fölépíteni a házat. Három kismalac boldogan élegélt a három külön házikóban, ám egyszer csak arra járt a farkas. Rögtön oda ment a szalmaházikó elé, és bekiáltott. Engedjetek kismalac, vagy elfújjam a házadat. Rompos farkas, fekete, engem ugyan nem kap be. A farkas nagy levegőt vett, és elfújta a házat. Kismalac elszaladt a testvérkéjéhez, a farkas után, és bekiáltotta. Engedjetek kismalac, hogy elfújjam a házadat. Nagy levegőt vett, megpróbálta elfújni a házat, de nem sikerült. Aztán a mancsával próbálta szétrontani a házat, és végül összegyűlt a ház. A két kismalac elmenekült, a farkas után. Engedjetek kismalac, hogy elfújjam a házadat. Rombolom a házadat, fekete, minket ugyan nem kap be. Farkas nagy levegőt vett. Nem sikerült elfújni a házat, mancsával próbálta szédni, szibálni a házat, de nem sikerült. Ekkor a három kismalac vizet tett fel forni a tűzhelyre, farkas pedig fölmázott a háztetőre, és onnan a kéményen át beugrott egyenesen a fazé forró vízbe. Úgy megégette magát, hogy jaj vették el vele. Többet vissza se tér a malacok házához. Három kismalac előbújt, vígan így énekel. Ez kismalac